Na. Hello! Ez az első számú vlogbejegyzésem a karanténban, most vagyunk a 7. napon, tehát pont egy hete szombaton kezdtük el, izoláltuk magunkat. Instagramon nagyon sok embert láttam, akik ugyanúgy élik az életüket, mint bármikor máskor. A sushi. Hol tartottam? Ja, igen. Insta sztoriban láttam, hogy mindenki ugyanúgy éli az életét, ahogy eddig. Ez nekem azért volt furcsa, mert én már egy hete karanténban vagyok. Most pont ez a pár napja kezdtem el látni, hogy egyre többen vannak. Szintén karanténban, ami király. Ez egy hét, ez nagyon hosszú idő, főleg ha belegondolunk, hogy 10 nappal ezelőtt fogalmam nem volt, hogy ez fog történni. Jó, fogalmam volt, nem gondoltam, hogy ennyire hamar. Én Angliában járok egyetemre, Southamptonban, és ott is dolgozom, egy színházban dolgozom, egy bárban. Március 10-én, tehát 10 nappal ezelőtt én még suliba jártam, még dolgoztam. Akkor még úgy tudtam, hogy én 24-én fogok majd csak hazajönni, mert nekünk egy 3 hetes tavaszi szünetünk van. Egy nappal később, március 11-én apukám felhívott, hogy most azonnal vegyek egy repjegyet minél hamarabbra, mert simán lehet, hogy 2 hét múlva, tehát 24-én már nem tudnék hazajönni. Az a vicces, hogy március 13-án még suliban voltam, majd másnap reggel indult a repülő, és jöttem haza. És akkor ezzel még úgy voltam, hogy akkor 3 hét helyett 5 hét szünetem lesz. Ugye most az Áronnál lakunk együtt, és ő jött értünk kocsival, az ő édesapjának a kocsijával. Már mindannyian tudtuk, a szüleim is, meg Áron is, meg én is, hogy nekem mindenképpen karanténba kell hazajönnöm. És a karanténra azért volt szükség, mert hogy én előtte, február végén voltam Madridban a barátnőimmel, egyrészt a madridi út miatt, másrészt a repülőúton miatt is úgy döntöttünk, hogy önkéntes karanténba vonulunk, és azóta se találkoztam ugye a családtagjaimmal, mert hát nem. Március 15-én megpróbáltunk élelmiszert rendelni, megpróbáltuk a Tesco-t, az Auchan-t, megpróbáltuk a G-Robit. Amikor eljutsz arra a pontra, hogy le kell foglalnod az időpontot, hogy mikorra szállítsák ki, mind a 3 helyen március végére tudnak csak kiszállítani, és akkor hívtam apukámat, és mire leraktam a telefont és visszamentem, már csak április eleje volt. Ő most úgy néz ki, hogy a rendelésünk, amit március 15-én adtam le, az április 4-én fog megérkezni. Az utazás másnapján, amikor kipakoltam a ruháimat és bepakoltam a szekrénybe, akkor az Áron belenézett és mondta, hogy ennyi ruha, minek? És akkor még nem gondoltuk, hogy ez lehet, hogy nem 5 hét lesz, hanem több hónap. Ami mostani fejjel ez azért probléma, mert csomó mindenre nem készültem fel. Nyári ruhákat egyáltalán nem hoztam. Gyógyszereim is ott maradtak, csak egy hónapnyit hoztam haza, ami most így hülyeség volt nyilván, de akkor még nem tudhattam. A tanulnivalóim, tehát hogy ilyen apró dolgok nyilván, tehát nem a világ vége, de jó lett volna tudni már akkor, amikor becsomagoltam, hogy mikre lesz szükségem később. Március 16-án apukám hozott nekünk egy nagy adag kaját, amire nagyon hálásak vagyunk, és Áron anyukája is hozott nekünk készkaját. Aznap volt, amikor lezárták a határokat, és akkor volt egy ilyen hullám, hogy egyre többen mentek önkéntes karanténba.
Március 17-én anyukám elment, nagy bevásárlást csinált, hozott rengeteg élelmiszert. Aznap kaptam az e-mailt az egyetemtől, hogy októberig nem lesz ok, amiért a kampuszon kéne lennem, és itt vált nyilvánvalóvá, hogy nem fogok hamar visszamenni. És ami még szintén zavaró, hogy ugye ki van fizetve nekem a lakásot, úgyhogy nem lakom ott fél évig. Valamint, hogy ugye a tandíjamra felvettem hitelt, ami most szintén egy fél évem kiesett, és azzal sem tudom, hogy mi lesz. Az egyetlen dolog, ami nyugtat, hogy nyilván ezzel nem én vagyok egyedül. Elfejtettem, hogy milyen színűt akartam. Választasz? Választasz színt? Kéket? Március 18-án, a karanténnak az 5. napján elhagytam a házat. Mentem konkrétan az utcasarokra a Bauért, mert a házhozszállítás 500 forint volt. És azt vettem észre, hogy tele volt az utca. 90%-ban idős embereket láttam. Azon a helyen, ahol a Baut vettük, ott például az ajtóban le volt rakva egy szék, hogy senki nem menjen be. Mit akartam ezzel mondani? Hogy tele vagy mindenekkel. Március 19-én csütörtökön elmentünk Áronnal sétálni. Érezhető volt az a távolság, ami az emberek között van, tehát hogy mi sem mentünk senki közelébe, ők sem mentek a mi közelünkbe. Szerintem ez így működhet. Ma március 20-a van péntek, ez a karanténunk 7. napja, és igazából azért tartom fontosnak, hogy ezt most így dokumentáljam, mert az, hogy mit tesszünk, hogy milyen állapotban vagyunk, hogy miket csinálunk, mihez van kedvünk, mert ha ez még sokáig lesz így, akkor szerintem az érdekes összehasonlítás. Hónap vagy 2 hónap, akár 3 hónap után miket teszünk meg, hogy élünk. Tudom, hogy nagyon sokakat ez pénzügyileg, gazdaságilag, lelkileg, egészségügyileg ez az egész helyzet rosszul érint, úgyhogy senkit nem akartam most ezzel a bejegyzéssel megbántani, vagy ilyesmi. Én nem panaszkodom, nyilván van egy tető a fejem fölött, van meleg víz és van Netflix, úgyhogy én jól vagyok, de úgy éreztem, hogy ilyen kis helyzetjelentés nem árthat senkinek. Úgyhogy ez volt az első hét a karanténban. Meglátjuk a következő milyen lesz, és azt is meglátjuk, hogy egyáltalán ki tudunk emelni a karanténból egy hét múlva, vagy ugyanúgy folytatni kell, mint ahogy eddig volt, vagy talán még szigorúbban is.